Na hát, sziasztok, én Atika vagyok, és ez itt az Alfreedom. Ebben a videóban a videos.mestermc.hu szerveren fogunk játszani, a MesterMC kliensen. De pont Minecraft-tól is fel lehet lépni, de én most a MesterMC-ről jöttem fel. És Sky Giant-ezni fogunk. De alapból ezt még most szögezzük le. Tehát ez a csapat nem egy tagból áll, hanem 3-ból. És hát nem értek rá. Mi a? Na tehát mindegy, nem értek rá, ezért egyedül kell megcsinálnom ezt a videót. De hát szerintem nekünk ez nem baj. Én szeretem az aranycsapatot, úgyhogy próbáljuk abba lépni. Ne! Ó, magenta is jó. Na mindegy. Első arénában 5-en leszünk. De most itt lesz egy kis vágás, amíg elindul az aréna. Na, indul már csak 6-5 másodperc. Úgyhogy el is indultunk, az aranycsapatba leszünk, vagyis sárga csapat. Mindegy, de szerintem akkor kezdjük is el. Ó, rögtön egy diakard, ami nekünk csak jót jelent. Egy dianaci. Jó, egész jó. Miért veszem le mindig a cipőt? Na tehát ott tartottam, hogy egész jó kezdés. Jó sisak. Lassan már el is kezdődik a PvP. Mondjuk még csak az aréna most kezdődött el, de hát salala. Várjunk. És mielőtt megkérdeznétek, én 14 éves vagyok. Áron az hát pár hónappal fiatalabb nálam. Majdnem egy évvel, de ő még nem töltötte be a 14-et, és Hover pedig egy kicsit idősebb nálam. Várjunk, ez nagyon hangos. Itt szerintem jó lesz. Jó, Ródi a cipő, melles, cipő. Jó. Oké, megértettem. Cipőt akarsz. Na már. A redstone-t azt nem merem most kiütni. Fight van. Ojjajjajjajjaj. Akkor sietnünk kell, mert még... Ó, megyek szerezni sok diát. Ó, ott van egyből 2. Naci, az nem kell. És sisak se kell, de a karakterem felszippantotta. Úgyhogy azt akarja, hogy legyen egy pócsisakunk. Csákán se kell. Kard se. Sisak se még egy. Hé! Cipő se. Melles, az kell. Köszönöm. És most már nem kell más, csak smaragd, emerald, kinek hogy tetszik. Mindig 10-esre szoktam felemelni az XP szintemet. De most lusta vagyok visszamenni. Nincs valahol a közelben smaragd. Ó, nem, már vissza kell mennem smaragdért. Ó. Jó, már csak 4 darabot kell kiszednem. Mert ugye a smaragd az XP-t ad, és itt is volt egy. Jó. És éhezek. Vennem kell kaját a falusitól majd mindjárt. Oké, gyorsan veszek is egy kis... Itt volt a sok mellves, én meg nem vettem észre. De veszek egy kis kaját a falusitól.
Oké. Jó, hirtelen milyen csöndben maradtam. Ez már nekem is zavaró lett. Azért voltam most hirtelen, jaj, ilyen csöndben, mert mi az? Figyeltem a játékra, tehát nagyon-nagyon koncentráltam most a zabálásra, hogy egyek sok almát. Hogy ez hihetetlen. Hol van egy smaragd, vagy emerald, vagy nem tudom mi az. Menjünk le. Bánya. Jó. Köszi. TNT-t nem rakom le, mert a TNT azt felrobban, ha lerakom. Na, most ha magentában lettem volna mégis, hát nem lett volna jó vége. Menjünk enchantolni. Amúgy ilyenkor az a jó, hogyha elhozod az enchantos szigetről az enchantolót a saját szigetekre, mivel akkor az ellenfél csapata itt nem tud enchantolni. És ez jó nekünk. Knobbeckeset akarok. Ó! Ez nagyon jó lett. Na mindegy, enchantoljuk a ruhánkat is. Unbreaking, jó, most az is jó. Na, és még kell egy protection, na, az jó. Jó. El is indulhatunk széttörni azoknak a csapatnak a giantjét, aminek meghalt. Jó. Sharkness. Jó, a kékeknek úgyis le van sebezve a giantjük, úgyhogy megyünk és kinyírjuk. Vagyis elkezdjük, mert úgyse fogjuk tudni egyedül kinyírni. Majd csak szépen lassan. Beássuk magunkat csöndesen. Észrevett? Nem vett észre. Menjünk, gyere. Nem ér... Jó, megvan. Mekkorát lökött ez rajtam? Júj. Nem. De menj már innen. Bakker. Hányan vagytok ti? Hányan? Menjetek már 2v1-etekkel. Erről beszéltem, hogy hányan jönnek ellenem. Tehát nem fogom tudni egyszerre. És ne lökte. Mi együtt vagyunk. Gabika vagy, nem tudom ki vagy, meghaltam. Úgy érzem, veszek egy izét. Mi az? Aranyalmát. Izé, mindenhol izé. Tudjátok mit? Berambózok a gianthez, és oda rakok a giant közepére egy TNT-t. Tehát az úgy nekem jó. Na, most már hallottam egy TNT robbanást. Még mindig támadják a giantjüket. Júj. Félek, nagyon-nagyon félek. Júj. Te segíts. És ez komoly? Ez most komoly? Szia!
Én nem vagyok veled, te hülye! Mindegy, le akarok tenni egy TNT-t, tedd már le. Szia! Menj már innen, Gabika! Nem baj, megsemmisítem előbb én az ilyeneket, ti utána az enyémet De Gabika, hagyj békén! Most én végzem a munkám, Gabika! Akkor ne hagyjál békén. Figyelem, Giantünket támadják, júj, és egyedül vagyok! Nem. Ja, nem vagyok egyedül. Nem, menj már innen! Jó, ezt úgy érzem, hogy sikerült legyőzni. Ó, kinyírtam. Jó, gyerünk, menj. Jó. Most egész jók voltunk. Lehet, hogy megnyerjük, lehet, hogy nem. Nem tudom. Mivel a zöldeknek még teli van a giantjüknek az életük, úgyhogy menni kéne. Menjünk inkább. Mert nekünk 19%-os a giantük élete, nekünk meg 73, úgyhogy szerintem a kékek meghaltak. Most komolyan? Már megint kilöklök. Táj! Oh, most komoly! Meghalt. De ez a giant is meghal. Nem, Gabika, nem, menj már innen, te láthatatlan gyerek. Akkor én nyírom ki. Team. Akkor nem. Ezt meg tudlak ölni? Én nem bírlak megölni. Meg akarlak ölni. Jó, most jöhetnek a zöldek. Zűdek. Jó. Kettő. Hé! Menj már innen! Azt a... Vigyeld el! Rájuk megyünk, mert hogyha ránk figyelnek, miközben mi ott vagyunk, akkor nem fognak támadni minket. Úgyhogy rájuk megyünk. Ssss! Menj már innen! Rossz kis kutya, rossz kis kutusz. Gyere! Zöld. Az igen. Na gyere cica. Mica. Nem. Most kell rájuk menni. Menj. Gyerünk. Zabáljunk. Megtámadtam. Ne! Én nem vagyok itt. Elmegy vajon? Ez is komolyan támadod a saját zombidat, te hülye? Minden jobban állunk, mint ők. Shit! Te ki vagy itt? Te, menj már innen! Plató. Oh, ne! Kocsi plató, menj innen! Megnyertük! GG! Nyertünk! És az aranyalmára nem is volt szükségem. Na de hát ennyi lett volna ez a kis Sky Giant-es videó. Ha tetszett, lájkold, iratkozz fel. Én Atika voltam, ez volt itt az Alfreedom. Sziasztok!